Környezetvédelmi főosztály, környezetvédelmi hatóság és komplex engedélyezési osztályának az ügyintézője, és a mai közmeghallgatást én fogom levezetni. Kolléganőm Szabó Alexandra és kollégám Etté Zsolt. Felhívom a figyelmet, hogy a közmeghallgatásról videófelvétel formájában rögzített jegyzőkönyv készül. A közmeghallgatás tárgya: Gyöngyös Halász 021/8-as helyrajzi számú ingatlanok tervezett, tojó és hércenevelő baromfitartó telep létesítésére irányuló, összevont környezeti hatásvizsgálati és egységes környezethasználati engedélyezési eljárás. A kérelmező a Gyöngytojás Kft. Az eljárás alapjául szolgáló környezeti hatástanulmányt Lévai Béla környezetvédelmi szakértő készítette. Ismertetem a közmeghallgatás menetét. Először tájékoztatom Önöket a főosztályon folyó engedélyezési eljárásról, majd felkérem Lévai Béla környezetvédelmi szakértőt, hogy ismertesse a tervezett beruházást. Ezt követően lehet kérdéseket feltenni. Megkérek mindenkit, hogy aki hozzászól, mondja meg a nevét és azt, hogy milyen minőségben, mely település lakosaként, esetleg mely szervezet képviselőjeként teszi fel kérdését. Felhívom a figyelmet arra, hogy jelen közmeghallgatás keretében kizárólag a Gyöngyös Halász 021/8-as helyrajzi számú ingatlanon tervezett, tojó és hércenevelő baromfitartó telep létesítésére irányuló összevont környezeti hatásvizsgálati és egységes környezethasználati engedélyezési eljárás vonatkozásában lehet hozzászólni, és kizárólag a hatóságunk hatáskörébe tartozó kérdésekre és észrevételekre van lehetőség. Egyéb a tárgyhoz nem tartozó hozzászólás nem áll módunkban figyelembe venni, illetve ilyen jellegű vagy ismételt felszólalás esetén meg kell mondnom a szót. Jelen környezeti hatásvizsgálati eljárás 2016. május 31-én indult a főosztályon, a Gyöngytojás Kft. Által benyújtott kérelem és a hozzácsatolt környezeti hatástanulmány alapján. A környezeti hatásvizsgálati és az egységes környezethasználati engedélyezési eljárásról szóló 314/2005-ös kormányrendelet 8. paragrafus 1-bekezdése figyelembevételével az eljárásról szóló közleményt elhelyeztem a hatóságunk ügyfélforgalom előtt váró hivatalos helységében, valamint a honlapunkon, továbbá a www.magyarország.hu internetes oldalon, valamint a rendelet 8. paragrafus 2-es bekezdése alapján a kérelmet, a hatástanulmányt és a közleményt megküldtem közhírét ételre a telepítés helye szerinti Gyöngyös Halász település jegyzőjének. Az eljárás során megkeresésre került a Borsod-Abaúj-Szentmihályi megyei katasztrófavédelmi igazgatóság, igazgatóhelyettesi szervezet, katasztrófavédelmi hatósági szolgálata, mint az ügyben érintett szakhatóság, mely szakhatósági állásfoglalását megadta a tervezett beruházáshoz. A jelen közmeghallgatás megtartására a környezeti hatásvizsgálati és az egységes környezethasználati engedélyezési eljárásról szóló 314/2005-ös kormányrendelet 9 paragrafus 1 bekezdés alapján kerül sor. A közmeghallgatás időpontjáról értesült a beruházó, a szakhatóság, a jegyző útján közzététellel a telepítés helye szerinti Gyöngyös Halász település lakosai, továbbá az alapvető jogok biztosa. Az előzetesen egyeztetett közmeghallgatás időpontjának kitűzése és a tárgyalás időpontja között a jogszabályban előírt határidő biztosított volt. A közzététel ideje alatt a dokumentáció hozzáférhetősége biztosított volt, mellyel kapcsolatban hivatalunkhoz a mai nap folyamán egy észrevétel érkezett Gyöngyös Halász község önkormányzatának polgármesterétől. És most felkérem Lévai Béla a környezetvédelmi szakértőt a tervezett beruházás ismertetésére. Maradhatok ülve. Lévai Béla vagyok, és üdvözlök mindenkit. Én feltételezem, hogy hatástanulmányt már lesz. Mivel lehetőség volt megismerték, úgy röviden próbálom ismertetni, vagy kívánom ismertetni a eljárás alatt lévő ügynek a menetét. Tehát itt ezen a telephelyen egy 150-es tojótelep és egy 50-es ércenevelő fog megvalósulni. A hozzátartozó épületekkel, technológiával és hozzátartozó közművel,
egy ilyen állatartó, mert állatartó telepnek minősül, állatartó telepnél lényeges szempont és fontos a technológia, maga a technológia, a technológia korszerűsítése, korszerűsége és a technológiai fegyelemnek a megvalósítása, vagy annak a folyamatának a kezelése ez az idő alatt. A tojótelep az ugye az első ütemben még nem, de a második ütemben, amikor már a lércemben nevelő termel annyi tojóalanyt, hogy átepítető a tojótelepre, akkor indul teljes termeléssel. Ugyanis a lércemben belül az évi 2-2,5 rotációban neveli a tojóalanyokat, és azok kerülnek át majd a tojótelepre. A két tojótelepen ugye 250 ezer tojó fog elhelyezést nyerni, és ezek olyan 52-67-ig termelékben maradnak. Amikor már úgy látszik, hogy a termelés már nem elég gazdaságos, és kémerülünk az állomány, akkor kerülnek leadásra, a további értékesítésre hús állatként. A jércenevelő pedig a évi 2-2,5 rotáció belül ugye folyamatosan újra termelődik, és újra indul. Most ezeknél a tevékenységeknél lényeges a nagyon precíz, pontos és szigorú takarmányozás, trágyakezelés és a egészségügyi állapotokat is biztosító állatorvosi felügyelet. Mindezeket ez a rendszer teljes mértékben tudjuk biztosítani, és még azt kell ehhez hozzá tenni, hogy maga a technológia egy olyan technológia, ami teljesen vezérelt automatikus. Az állatorvosi felügyelet csak akkor lép, amikor valamilyen szempontból szükség van az állatok állapotának a karbantartására. Tehát úgy a víz adagolásban, aditatásban, etetésben, takarmányellátásban teljesen kidolgozott és vezérelt rendszerrel kapnak ellátást az állatok. A trágya, tehát ami egy ilyen tevékenységnél a problémát jelenti általában a szag és bűzhatás, az ebben az esetben tojótelepről lévén, tehát gyakorlatilag sokkal mérsékeltebb, mint egy broiler telepnél, ugyanis itt az állatok egy teljesen zárt kertetes tartásban szinte száraz trágya termelést produkálnak. A trágya az folyamatosan egy mozgó szalaggal kerül kitermelésre, és összegyűjt. Ez egy teljesen zárt rendszer, egy trágya kezelő rendszer, technológiája teljesen tökéletes, és a kitermelt trágya az rögtön elszámító járműnek kerül, és a jármű pedig elviszi arra a területre, ami ki van jelölve, vagy termőföldtrágyázással, vagy más hasznosítása, például biogáz termeléssel. Jelen esetben még ez talán kiforratlan, de azt mondjuk, hogy lassan tisztázódik, hogy biogáz termelésre fog elszállítódni teljesen zárt rendszerben, környezetben nem szennyező módon. Az állatok bűzhatása vagy szaghatása, ha úgy tetszik, abból kifolyólag, hogy egy száraz tartás van. Hát ezt csak úgy, hogy érzékelhető legyen, hogy mivel számos állatra vetítve szokták kifejezni szagegységben, tehát ez a termelés, ez olyan alacsony szagküszöbbel tud dolgozni, hogy amikor a hatásterületet, levegővédelmi hatásterületet meghatároztuk, akkor gyakorlatilag, ha a broiler állományokat veszük alapul, annak a biztonságot örökítve
is miatt, majd hogy nem annak a szögességeivel számoltunk, tehát a megállapított 361 néhány méter levegővédelmi hatásterület, ez ebben az esetben, meg a száraz trágya esetében is a gyakorlatban szinte felére zsugorodik. Tehát attól semmiképpen nem kell tartani, hogy a megállapított hatásterületek azok kisebbek, mint majd, ami realizálódik, hanem szerintem kétszeresek, mint ami valóságban majd következően meg fog mutatkozni. Nem tudom, hogy még a talán a hulladék oldalára kitérnek ennek a tevékenységnek, ami érdekesebb. Hát minimális hulladék képződéssel, a trágyát eltekintve minimális hulladék képződéssel kell számolni, mert a tartás technológia, meg a technológia fegyelemből eredően olyan alacsony értékű elvonással és tehát állati hullával számolnak, hogy az 1-2%-ot ér el, aminek a kezelése ugye kialakult törvény által és elvégültelent szerint összegyűjtik zárt edényben, tárolják és elviszik az ATEV-nek adják át. Tehát gyakorlatilag ez sem fokozza a bűzhatást, mert ott hetekig nem lesz állati hullatárolás. Más egyéb hulladék, vagy gyógyszeres, meg egyéb dolgok, ami természetesen vele elrúlja egy ilyen tartás technológiának, azok pedig hát különösebben nagy problémát nem jelentenek, megvan a gyűjtési rendszer, megvan a gyűjtőhely, és megvan az a partner, aki erre jogosult el, át fogja venni, és el fogja számítani. Gyakorlatilag más problémás oldalát nem is tudok elmondani, majd esetleg van kérdés, akkor szívesen válaszolok, vagy én, vagy a kérelmező tulajdonosok. Röviden. Köszönöm szépen az ismertetést, és akkor most megkérem Önöket, hogyha van kérdésük, észrevételük, tegyük fel a kérdéseiket, illetve ismételten felhívom a figyelmet, hogy aki hozzászól, az mondja meg a nevét, és azt, hogy milyen minőségben, mely település lakosaként, esetleg mely szervezet képviselőjeként teszi fel a kérdését. Kérdés? Észrevétel? Bármi, ami felmerült a dokumentáció kapcsán, esetleg az itt elhangzottakkal kapcsolatosan? Nincsen? Ha nincs kérdés, akkor megköszönöm mindenkinek a részvételt, és egyben tájékoztatom Önöket, hogy a videófelvétel formájában rögzített jegyzőkönyv elérhetőségét a közmeghallgatást követő 15 napon belül a főosztály megküldi a kérelmezőnek és az eljárásban résztvevő szakhatóságnak. Továbbá a jegyzőkönyv nyilvánosságát biztosítani kell minden érintett települési önkormányzatnál és a környezetvédelmi és természetvédelmi főosztálynál is. A közmeghallgatás pedig.